Milyen lesz a fű? Csúnya. Miért? Fog sülni. Miért? Mert nagyon kicsi le van vágva. Az olaj nem ért hozzá? Nem tudom, ha lehet állítani, milyen kicsi. Mit csinálsz te itt? Füvet nyírok ma. Valaki azt mondja, hogy ez túl rövid lesz. Mi lesz rövid? A fű nagysága. Mi lesz rövid? De itt a csap, majd valaki meglocsolja. Mit üzensz a YouTube nézőinek? Lehet, hogy te vagy a geci kosár. Ilyen komoly feladat hárul rá, hogy ki kell üríteni? Hú, ez teljesen tele van. Hova rakjuk? El kell vinni az zöld kukáig. Nézzük, milyen hosszú út vezet odáig. Mivel mi szelektíven gyűjtjük a hulladékot, ezért a zöld kukába kell dobni az összes ilyen növényi eredetű. Valaki már beledobott egy széket. Ki ez a kék fostalagja itt? Ez kente vagy az a szürke szarból. Hát a szürke az egy jó nagy szar tényleg. Eladhatatlan. De ez a kék, Ez meg van húzva itt az oldala. Milyen? Az Karc. karc, buzdrájban, így dolgozni. Ez két sor után itt tele lett? Akkor már csak ilyen háromszor kell kiürítened és kész. Ez nem lesz egy túl izgalmas videó. Húgók vagyok. Moonwalkot jársz közben? Érez jobban. Ez elég. Mint egész életedben ezt csináltad volna eddig. Nem fűnyíró születtél véletlenül? Nem egyszer írtam egy egész focipályát, ahol A fűnyíró volt a jeled az óvodában, nem? Vagy a kerítés? Melyik? Egy Mi volt a jeled, a kerítés vagy a fűnyíró? traktorban.
Azokat a gyöngyvirágokat ott meghagyod? Azokat a gyöngyvirágokat? Túl mélyen. Ja, a motorra csinálj nekem egy utat lefelé. Ez szegény jövő. Motorra felszántam én arra. Nem tele van. Tele van? Hát ennyi körülbelül elég is volt, nem? Itt le kéne, nem? Arra belül? Ott ilyen buxus van. Manuál technikával operálsz? Az egy szegény író. Mit üzensz a YouTube nézőinek? Ez a motorföldi szegény író. Hala jobb ki. Hala Madrid. Majd ez egy vesztes csapat, nem? Most nyerte. De mi a Máltai Villanyszerelő klubja ellen? Hol? Vagy valami komolyabb? Ettől már csak az lenne jobb módszer, hogyha lelegelnéd. Tökéletes, mint egy focipálya olyan. Golfpálya. Újra üríteni kell? Azért szórja ki, mert... Nem, hogy tele van, hanem teljesen tele van? Az is rajta van a videó, hogy összeszartam magad. Semmi nem történt. Pont többit volt. Mit? Jó, nem kell, mert szétbasztani az egészet a motorról. Na én felszántam itt végig majd. Erre a részre nincs külön gond. Rá kéne önteni a félményt. Majd ha valaki elviszi, akkor rájön. Na, elfedjük a széket. Azt nem akarsz kijönni belőle. Fasza. És jó, nem a lakáson keresztül vinnéd vissza. Mit? Könnyű. Fenyegít. Ez? Hát nem tudom. Valahogy csak úgy eljárt felett az idő. Ki mondta? Nem tudom, ránéztem és ez jön. Mivel látszik az fotos? A koszos, a tiéd, csomó ilyen karc van rajta. Nem lehet, hogy itt van egy cső. És itt? Kövek voltak múltkor is emlékszem. A szegény íróval lehet el. Ott van a téglákban. Ide kell menned egy slagot. Slagot? Gumicsőre gondolsz? Én inkább megnézem ezt az Erdingert itt. Ahhoz van ez. Jó lesz? Ja, a penge, nagyon fasz, nagyon szép. Egyszer szeretem, után húzom ki.
Hát most egy fél évig nem kell lenyírni biztos. Erre a szezonra akkor most így végeztünk is. Végeztem, mondjuk úgy. Ja. A munka oroszlán része az enyém volt természetesen. Ezt mindenki jól tudja.